Morning. Jó reggelt! Can you smile? Tudtok mosolyogni? It's good. Akkor jó. And I have good news for you. It's for free. Jó híreim vannak, ez ingyenes. And it's a wonderful tool. Ez egy nagyon jó eszköz. And it's very healthy. És nagyon egészséges. So use it wherever you do. Ezért használjátok, bármit is csináltok. If you are alone or you are in group, Ha egyedül vagytok, ha csoportban, you speak, you listen, ha beszélgettek, ha másokat hallgattok, even when you sleep. még amikor alusztok is. You look very good when you smile. Nagyon jól néztek ki, amikor mosolyogtok. So I will remind you all the time to smile because I'm smiling. Úgyhogy majd emlékeztetni foglak azzal, hogy én is mosolygok. And it works much better for communication. És sokkal jobban működik, amikor beszélgetünk, vagy kommunikálunk. Wonderful. Nagyon jó. So let's start with some words of introduction. Egy kis bevezetővel kezdem. I tried very hard to learn it. Nagyon igyekeztem, hogy megtanuljam. Maybe you need to help me. Lehet, hogy majd segítenetek kell. Lengyel, magyar, kedjo, borat. What's the next? Mi következik? Do you know that? Ismeritek? No. Tudjátok? Nem Lengyel, tudjátok? magyar, kedjo, borat. Aha. Something like that. Valami Yeah. ilyesmi. History was very good for our countries. Ez egy történet két országról, vagy a mi országainkról. We are nowhere against each other, supporting Soha nem many harcoltunk times. egymás ellen, hanem támogattuk egymást. Even though our languages are completely different. Annak ellenére, hogy a nyelveink nagyon különböznek, Doesn't matter. nem számít. But we can smile the same language. Ugyanazon a nyelven mosolygunk. Our topic is how to give powerful testimony. A mi témánk, hogyan legyen egy erős bizonyságtevésünk. Generally, I would try to tell you how to give testimonies with your private conversations. Általában arról szoktam beszélni, hogy a személyes beszélgetésünkben hogyan osszuk meg a hitünket. But sometimes you could have opportunity to speak to bigger groups. De néha van lehetőségünk nagyobb csoportok előtt is beszélni. I like both. What is both? This and that. Ja, én szeretem mind a kettőt. The bad thing for speakers A rossz dolog a beszélőknek, is that those who listen, hogy azok, akik hallgatják őket, they remember only about 10-15%. csak 10-15%-át tartják észben. But they remember atmosphere. Amit észben tartanak, az a hangulat. So after 1 month, Úgyhogy egy hónap múlva, if anybody asks you what was here on this conference, ha meg fognak titeket kérdezni, hogy mi volt ezen a konferencián, maybe you don't remember faults, lehet, hogy nem fogjátok észbe tartani a hibákat, but you remember atmosphere. de észbe tartjátok a hangulatot, vagy ezt, ami itt volt. And it works the same when you meet people. És ez így történik akkor is, amikor emberekkel találkoztok. They could forget your words, Lehet, hogy el fogják felejteni a szavaitokat, but they don't forget your attitude, de nem felejtik el azt, ahogy viselkedtek. your smile, A mosolyotokat, friendship. a barátságotokat. So this is more than words. Így ez sokkal több, mint a szavak. Let's start with my testimony. Elkezdeném a saját tapasztalatommal. Right now I'm youth pastor in Poland, Most én Lengyelországban dolgozom ifjúsági lelkészként, but it wasn't like that forever. de ez nem így volt mindig. I come from Catholic family background. Egy katolikus családban nőttem fel. When I was about 10 years old, I was altar boy. What kind of boy? Altar boy. This guy, you know, around the altar in the church, Catholic church.
amikor kisebb voltam, 10 éves koromban, ilyen minisztráns voltam, tehát a katolikus egyházban. There was a time I was a little bit interested in religion. Akkor úgy valamennyire érdekelt a vallás. But later all things went in bad direction. De később mind a rossz irányba mentek a dolgok. All kind of addictions. Mindenféle szenvedélyek. Finally drugs. Végül aztán a drogokba is belekerültem. For a very long time. És ez hosszú ideig így volt. And I didn't believe in God that time at all. És abban az időszakban egyáltalán nem hittem Istenben. I thought there is only a short life, so you can use it or not. És arra gondoltam, hogy hát rövid ez az élet, és vagy felhasználod, vagy nem. And I tried my best to use as much as I could. És megpróbáltam, hogy minél inkább használjam az életet. Tomorrow can be too late. Lehet, hogy a holnap az már túl késő lesz. So it was my life, using drugs all the time, don't taking care for school, anything. Nem sokat töltöttem az iskolával, inkább a drogok, ez érdekelt. There is no God, no Úgy devil, se no létezik nothing. Isten, nem lesz semmi ezután, az élet után. And then, when things went so bad, És amikor a dolgok annyira mélyre mentek, it happened very often like that, és ez szokott így történni, I discovered that there is somebody. felfedeztem, hogy van mégis valaki. And good for me is that our God is really graceful God. És ami jó nekem és nekünk az, hogy egy kegyelmes Istenünk van. And it doesn't matter if you were a really bad boy. És nem számít, hogyha egy rossz fiú voltál. He's ready and willing to grab you and take you up. Kész arra, hogy felemeljen és magasra emeljen téged. And it was my third time in the church at all. És harmadik alkalommal voltam akkor a templomba vagy gyülekezetben. First I read the book The Great Controversy. Először elolvastam a Nagy Küzdelem című könyvet. And I came to Adventist church one day. És egy nap elmentem egy adventista gyülekezetbe. And after 2 weeks they said, oh, we have big congregation. És 2 hétre rászóltak, hogy lesz egy ilyen nagy gyülekezés. So I decided to go. Úgy döntöttem, hogy elmegyek. And there was a preacher from England. És egy lelkész Angliából látogatott el oda. And he was preaching about Jesus like I never heard before. És úgy beszélt Jézusról, mint soha With nem passion hallottam. and energy. Olyan energikusan. I like it. Szerettem. It was time I was still struggling. There is somebody, but where to go? Akkor még úgy gondolkodtam, hogy létezik-e valaki, és hogy kerestem az utam. And that day he was appealing to people. És akkor egy felhívást intézett az embereknek. And he was preaching directly to me. És konkrétan nekem He prédikált. was answering to my deepest questions I had in my heart. Azokra a kérdésekre válaszolt, amelyek ott voltak mélyen a szívemben. And I was thinking all the time, who told him? És azon gondolkoztam, hogy hát ki About mondta my meg life. neki? About my life. Ki mondott neki az én életemről? So finally I stood up and I went to the front. És a végén én is felálltam és előre mentem. And that moment I thought, És abban a pillanatban azt éreztem, if his preaching changed my life, hogyha az ő igehirdetése megváltoztatta az életemet, I would like to speak to others to change their life. szeretnék én is beszélni, hogy mások életét megváltoztassam. It was 1 year later I came to seminary. 1 évvel később feliratkoztam a teológiára, But giving testimony to people de bizonyságot tenni az embereknek, is my passion. ez az, amit igazán szeretek. I remember one of my first testimonies. Emlékszem az első alkalomra, amikor bizonyságot tettem. You know, the bad boy using drugs all the time. All people knew me from that life. Tudjátok, az a fiú voltam, az a rossz fiú, aki drogokat használt, és ismertek sokan, hogy milyen voltam. And now I have feeling I need to go to my friends, to girls, and to tell them that my life has changed. És most eljött az a pillanat, hogy elmenjek a barátaimhoz, 2 lányhoz, és elmondjam nekik, hogy az én életem megváltozott. And what do you do when you are a young Christian? És mit teszel, amikor fiatal keresztény vagy? How to find an answer? Hogyan keresel válaszokat? You open the Bible like that. Csak úgy kinyitod a Bibliát,
And you know, I found the first time in my life a Romans chapter 10. És a római levélhez nyitottam ki a 10. fejezethez. How great are feet of those that spread the gospel. És ott azt írta, hogy milyen, nem tudom pont az igét, milyen szépek azoknak a lábai, akik az igét hirdetik. So I thought, okay, I need to go. És azt gondoltam, na jó, ez nekem szól, mennem kell. I was really shaken. Egy kicsit azért reszkedtem. Before I could speak about the all nasty bad things without any problems to my friends. Azelőtt bármilyen rossz dologról simán tudtam beszélgetni a barátaimmal. And now you speak about your change in life and you are shaken. És most arról kellett beszélnem, hogy megváltozott az életem, és egy reszkedtem. This is strange. Ez fura, nem? Does it work similarly in your life? Veletek is így történik? It could be, because there are big forces around this thing. Mert hatalmas erők küzdenek ezen dolog körül. But the good thing is that our God is much bigger than all our scares. De a jó hír az, hogy a mi Istenünk sokkal nagyobb, mint a mi félelmeink. So it was tough, but I think they remember what I said. I was shaking and talking to them. Nehéz volt, de azt hiszem, hogy észben tartották azt, amit mondtam. Reszkedtem, de azért beszéltem hozzájuk. And this is good. És ez jó volt. Don't worry. Ne aggódjatok. Even if you are shaking, but don't worry to open your mouth. Még ha reszkedtek is, ne féljetek kinyitni a szátokat. People will remember your passion. Az emberek észben fogják tartani a lelkesedéseteket. Then here on this picture, just to make it more relevant. Ezen a képen. On the left, I preach on the street. A bal oldalon ott én prédikálok az utcán. This is something what I really like. Ez az, amit igazán szeretek. Now. Most. Before I was so much afraid. Az elején azért nagyon féltem. I was thinking about it, but I was very much afraid. Szerettem volna ezt csinálni, de nagyon féltem. I thought about Paul, how he was traveling all around the world. Amikor Pálra gondoltam, aki utazott az egész világon. Coming to Agora in Athens. Amikor elérkezett Athénba, az Agorára. And speaking to people without any mic, just shouting to them. És nem volt mikrofonja, úgyhogy ordibált az emberek felé, vagy kiabált. I thought, I would like to do something like that. És arra gondoltam, hogy hát ki szeretném én is ezt próbálni. But I am afraid. De félek. It is amazing story, but to make it short, God finally sent me to the street. Érdekes történet, de nem fogom hosszan elmesélni. Végül Isten kiküldött az utcára. And now I love it. És most szeretem. I have at least 3 loudspeakers with a battery. Van 2 ilyen kihangosítóm és hangszorokkal. Small, medium and large. Van kisebb, középső, meg nagy. And I take it wherever I go, and I go to the main street. És bármerre járok, kimegyek vele a főutcára. And I start to preach. És elkezdek prédikálni. Oh, it's so good. Annyira jó ez. So the worst thing is to start. A legnehezebb elkezdeni. With everything. What? With everything, it works the same. Ja, mindennel ez így működik, hogy a legnehezebb elkezdeni. Here on the right side, itt a jobb oldalon, there is an audience of 1000 people. Egy 1000-es nagyságrendű hallgatóság. But it's not a church meeting. De ez nem egy gyülekezeti találkozó. They are businessmen. hanem elnézést, üzletemberek. One of my best friends, he's Adventist. Az egyik legjobb barátom adventista. He started to make a business with the real estate. Properties, buildings. Adásvételi, ingatlanügynöki céget indított. He does training how to make business on real properties, real estate. Igazából képzéseket tart ezzel kapcsolatban. It's very expensive. It's like 2000 euros for training. És ez egy nagyon drága, vagy nagyon jól megfizetett munka. 2000 eurót kap egy ilyen képzésre. But he was very successful in his business, in his making money on real estate.
És ő egy ilyen nagyon sikeres üzletember volt. And people are coming for his lectures. És sokan jöttek meghallgatni az előadásait. He's very rich. Ő egy nagyon gazdag ember. So here he invited people for conference. Tehát itt meghívta az embereket egy ilyen konferenciára. Let's exchange some experience. Gyertek, osszuk meg egymással tapasztalatainkat. It started after Sabbath. Hát szombat zárás után kezdődött. And whole Sunday. Egész vasárnap. And on Sunday he said, okay, for 20 minutes you will be preaching to them. És azt mondta, hogy hát 20 percig te fogsz majd nekik prédikálni. And last week it was for third time, it was third conference I preached to that audience. És az előtti héten már 3-szor prédikáltam ennek a tömegnek. I need to be honest, I'm afraid before. Őszinte leszek, féltem előttük. It's much easier in a church. Sokkal könnyebben gyülekezetben. But I like it. De szerettem. I like this feeling. Szeretem ezt az érzést. Oh, you know, you really feel you're alive. Igazán érzed, hogy élsz. And it is like with everything. És ez így megy mindennel. When the time comes, amikor you go to the front, odaállsz and it starts. És el kell kezdeni. And you never know, you don't feel this time later. És ezt az érzést nem érzed később. It's good to be really prepared and pray that God is with you. Jó, hogyha jól felkészülsz és imádkozol, hogy Isten veled legyen. So I really like to give testimony to people. Én nagyon szeretem megosztani a hitemet másokkal. But before we want to say something, de mielőtt mondhatnánk valamit, there's an important question. Do we know him? Van egy fontos kérdés, hogy ismerjük-e őt? Do we know Jesus from theory? Ismerjük Jézust elméletekből? Or we know him personally? Vagy személyesen ismerjük őt? If he is really somebody close to us? Vajon ő egy közeli személy hozzánk? And this is one of the most important things. És ez az, ami igazán fontos. Because if we start to talk about theories, mert ha elméletekről kezdünk el beszélni, it doesn't work so well. Hát ez nem működik. The other positive thing for us, vannak pozitív dolgok így velünk kapcsolatban. It is that God is with us and he works through us. Az az, hogy Isten velünk van és általunk dolgozik. So even if we are not perfect with what we say, és ha nem is vagyunk tökéletesek abban, amit mondunk, he can do his work anyway. Ennek ellenére is Isten dolgozni tud rajtunk keresztül. But to fill our hearts with his presence. De hogyha megengedjük, hogy megtöltse a jelenlétével a mi szívünket, this is very important if we want to have successful testimony. Ez nagyon fontos ahhoz, hogy hatékonyan tudjunk bizonyságot tenni. Let's don't think, okay, I'm not ready. Don't think like that. Ne úgy gondolkozzatok, hogy hát én most még nem vagyok kész. Then I will wait some time. No. Úgyhogy még várni fogok. If you know that little, ha csak ennyit is tudsz, it is still good for most of people. Az a kevés is hasznos lehet sok embernek. Actually for all people. Igazából bárkinek. If you share what you have little, what you know about Jesus, ha csak azt a keveset, amit tudsz Jézusról, megosztod másokkal, but don't talk about theories. Az is rendben van, de ne elméletekről beszéljetek. Another secret, it's my prayer every morning. Egy másik titkom az, hogy minden reggel imádkozok. Very simple words, God use me. Nagyon egyszerű szavakat mondok, Istenem, használj fel. I'm not perfect. Nem vagyok tökéletes. I would like to be more like you. Szeretnék az lenni, szeretnék sokkal inkább hasonlítani hozzád. But please use me anyway.
de kérlek, hogy mindenképp használj fel. And this works amazingly. És ez fantasztikusan működik. A story from last month. Ez a történet, ez a múlt hétről van, múlt hónapból. You don't see good. Nem látszik elég jól. Ezeket a villanyokat le lehetne kapcsolni? For a while, just for a while. Kristóf? Vagy valaki, aki hátul van. So I visited Israel for, I guess, 16th time. I visited Israel for 16th time. 16. alkalommal látogattam el Izraelbe. I go there almost every second month. Szinte minden második hónapban megyek Because of oda. weather. A vízer miatt. And actually, first time it was 5 years ago, and I traveled through Budapest because we didn't have direct flights to Tel Aviv. Első alkalommal Budapestre kellett repüljek, mert nem volt direkt járat Tel Avivba. So I guess you have flights for €1 to Tel Aviv. Gondolom, with weather. Ti akár 1 euróval is utazhattok Izraelbe a vízerrel. I went again. Újból elmentem Izraelbe. To record some videos for my YouTube channel. Azért, hogy a YouTube kanálisomra valamilyen videókat vegyek fel. And it was Friday afternoon. És péntek délután volt. And it started to rain. És elkezdett esni az eső. And you can't record when it's raining. És amikor esik az eső, akkor nem tudsz felvételeket készíteni. And I had planned for evening. És voltak bizonyos terveim az estére. I thought to visit a rabbi from Jerusalem. Úgy terveztem, hogy egy rabbit fogok Jeruzsálemben meglátogatni. He organized open dinners for all visitors. Nyitott vacsorákat szervez bárkinek, aki ellátogat oda. I visited him 5 years ago. Can you repeat? I visited this rabbi 5 years ago. 5 évvel ezelőtt meglátogattam ezt a rabbit. And I didn't remember where was that exactly. De nem emlékeztem pontosan az útra. Somebody told me you need to go this, there, left, right. Valaki elmagyarázta, hogy akkor erre, arra menjél. And I thought, okay, now it's 3 o'clock, it's raining, I have nothing to do. 3 óra van, esik az eső, sincs semmi dolgom. I will go now, so it will be easier to get there later in the evening. És megpróbálom most az utat megtalálni, hogy akkor majd este oda találjak könnyebben. I got there, it was like 3:30. Olyan 3:30 volt. 1 hour to Shabbat opening. Még 1 óra volt a szombat kezdésig. And I see there is a mess inside. És láttam, hogy egy tömeg van. Whole family, it's a big family. He has 14 children. Egy nagy családja van, 14 gyermeke van. All people are running everywhere, cleaning, trying to do something. Mindenki ott szaladt erre-arra, próbálták kitakarítani a lakást. And I thought, we Adventists are not so bad. Gondoltam, hát akkor mi adventisták sem vagyunk olyan rosszak. I thought Rabbi will be ready, 12 o'clock. Arra gondoltam, hogy a rabbi az hát olyan 12 óra fele kész lesz. Tehát, felkészül a szombatra. So I come inside and I say, Shalom. És akkor így bementem, és köszöntem, hogy Shalom. Do you need help? Segíthetek? And they say, oh, thanks God. Yes, come. Jó Isten, there is some things to do. Gyere, vannak itt dolgok, amiket el kell we rendezni. are really, in a hurry. Ja, nagyon is sietünk. So what happened? Mi történt? There was a meal 7 p.m. The opening of Shabbat with food. Tehát 7-től volt ez a vacsora, szombat kezdésre és bőséges kajával. Rabbi stood up. A rabbi felállt. And said, today miracle happened. Ma egy csoda történt. It was 3:30. 3 óra fél 4 volt. When a lady, she's supposed to be here, she said, I can't come. Egy hölgy, akinek itt kellett volna lennie, felhívott és szólt, hogy nem tud eljönni. And there was really mess. És elhihetitek, hogy nagyon nagy volt a rendetlenség. And my daughter, she reacted as a really believer. És az én lányom Siri úgy járt el, mint egy hívő. She prayed, God, please send us somebody. Jó Istenünk, kérünk, küldjen nekünk valakit.
And I said, you know, 1 minute later. És tudjátok, 1 perccel később, No, 2 minutes. nem, hát 2 perc volt. This man from Poland, from Ez az Łódź, ember Lengyelországból comes and says, do you need help? ezt kérdezte, eljött hozzánk, és ezt kérdezte, hogy segíthetek? He is messenger from God. Ő egy küldöttje Istennek. And that moment, you know, 100 people is watching at me. És ebben a pillanatban 100 ember felém figyel, So I stood up és felálltam, and I said, thank you for everything what you do, your ministry for us. és megköszöntem elsősorban, It was longer speech. I said, thank you for Shabbat that you keep for ages. megköszöntem azt, hogy ilyen vendéglátó, meg megköszöntem azt is, hogy a szombatot, vagyis hogy értékeltem azt, hogy a szombatot már évek óta, vagyis hogy And I come from a már sok country. ideje óta tartják, God said, please remember this day. és Isten volt az, aki felhívta a figyelmünket, hogy emlékezzünk erről, And most of people, they forgot. és a legtöbb ember elfelejti. Later, I had another opportunity to talk to these 100 people. Later this evening, I spoke to those people again. Később újra beszélhettem ezekhez az emberekhez, And I'm sure next time when I go to Rabbi, és úgy gondolom, hogy a következő alkalommal is, amikor meglátogatom ezt a rabbit, I don't come as a normal dinner eater only. nem úgy fog engem fogadni, mint egy átlagos vacsorára érkező embert, But I will come as a messenger from God. hanem úgy fogok Hi. oda belépni, újból, mint Istennek a küldötte. And you know, it happened all the time. És tudjátok, hogy ez gyakran megtörténik. So my trick is Az my én prayer. titkom az az ima. God use me. Istenem, használj fel. And later you need to watch around. És utána meg csak szétnézel, What is next? mi a következő. Who is I need to talk to? Ki az, akivel beszélnem kell? Of course, you need to be brave sometimes. Igaz, néha bátornak kell lenned, But you know, nothing happened. de mi fog történni? Even if you come to somebody on the street and say hi, Még hogyha odamész valaki az utcán és azt mondod, hogy szia, people could be shocked. lehet, hogy egyesek But meglepődnek, nothing bad would happen. de semmi rossz nem fog történni. It's crazy, Igaz, hogy egy kicsit őrült, but I prefer to be crazy and smiling de inkább legyek őrült, aki mosolyog, than boring mint egy unalmas and not useful és semmire nem hasznos, and without all those stories what I could share. és nem lennének ilyen történeteim, amiket megosszak. Okay, another trick Egy következő tipp for giving testimonies. arról, hogy hogyan osszuk meg a hitünket, Not only testimonies, for everything. és ez nem csak a tapasztalatainkkal kapcsolatos, hanem mindennel. Smile in your life. Mosolyogjatok az életetekben. Be positive. Legyetek pozitívak. Life is tough. Az élet nehéz. Smile is for free. A mosoly ingyenes, People appreciate it. és az emberek értékelik. They start to smile back to you. Elkezdenek visszamosolyogni rád. It works. Ez működik. It's healthy for you. Egészséges nektek. I don't find any negative. Nem találok benne semmi negatívat. And here you have a picture of a very nice dog. Itt láttok egy nagyon kedves kutyust. He's my dog. Ez az én kutyám. His name is Fyodor. A neve Teodor. Fyodor. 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 When I bought him, he had this name and I thought it's cool. Ezzel a nevével vásároltam, és ez volt a neve, és tetszett ez a név. Actually, I have 2 dogs Igazából 2 kutyám van. because I thought one will be really boring. No, Arra gondoltam, hogy ha csak egy nobody to lenne, play with. akkor unatkozzon, nem lenne, akivel játszon. So it's a reason for 2 dogs. Ezért van 2 kutyám. And they are my first dogs in my life. És ez az első 2 kutya az életemben. And I learned something very important from dogs. És valami fontosat tanultam a kutyáktól. Whatever you do in your life, Bármit is tesztek az if you do életben, business, akár üzlet, making business is a good thing. ez egy jó dolog, tehát üzletembernek lenni. Because business support evangelism,
mert sokszor üzletemberek támogatják az And when you do evangelizációkat. good business, you can give testimony to your clients and coworkers. És ott is bizonyságot tehetsz a klienseknek, a munkatársaknak. So wherever you do it as good as you can. És bármit tesztek, tegyétek, minél jobban tudjátok. And be positive. És legyetek pozitívak. What I have learned from dogs. Na, akkor visszatérve, mit tanultam a kutyától? They have this very important tool, Van the egy, tail. van egy ilyen fontos eszközük, a farkuk. We don't have it. Nekünk nincs ilyen. So we have to use another parts of our body Úgyhogy mi valami más kell használjunk a testünkből, to express our joy. ahhoz, hogy kifejezzük az örömünket. But it's always the same when dog appears. De amikor egy kutya megjelenik, All people are, oh, it's dog. az emberek örülnek, és ez egy kutya. Kucha? Kutya. Kucha, nice. Kucha. And how does dog do in Hungarian? In Polish, how? Wow, wow. How? Wow, wow. Oh, differently, okay. Vagy ham. This is like magic. Dogs appear and all people are happy, wants to pet him and... Ez olyan, mintha egy mágia lenne, vagy egy... And start to smile. hogy amikor meglátják az emberek a kutyákat, elkezdenek mosolyogni, meg szeretnék simogatni. How could it be when we appear somewhere? Hogy lehetséges, hogy mi, amikor megjelenünk valahol, And people react the same. Vagyis milyen jó lenne, hogyha az emberek hasonlóan reagálnának. I'm sure you know some people. Gondolom, hogy ismertek olyan embereket, They make such reactions to all others. hogy ezt váltják ki azokból, akikkel találkoznak. So learn it from them. Úgyhogy tanuljunk tőlük. Or from dogs. Vagy akkor, ha nem a kutyáktól. No, you can do it on your way. Mindenki a saját módján teheti meg. And again, I prefer to be crazy in people's eyes. És visszatérve, én inkább szeretek őrölt lenni az emberek szemében. But I like to smile De in my life. én szeretek mosolyogni az And we have életemben. so many reasons to smile in our life. És igazán sok okunk van arra, hogy mosolyogjunk. So how to give testimony? Hogyan tegyünk bizonyságot? You need to like people. Szeretetek kell az embereket. If this is problem for you, then pray. Ha ez nektek probléma, akkor imádkozzatok. It works. Működik. When you speak with confidence. Amikor beszéltek, akkor bátran beszéljetek. You know what you are talking about. Ismeritek azt, akiről beszéltek. And it's good for all subjects. És ez működik bármilyen témával kapcsolatban. But when we give our spiritual testimony, De we really főleg, know what we are talking about. Amikor bizonyságot teszünk, akkor igazából tudjuk azt, hogy kiről beszélünk. You don't need to be afraid. Nincs amiért féljetek. If you have problems, Hogyha ezzel gondotok van, you can train home. akkor otthon gyakorolhatjátok. It sounds strange, Lehet, hogy egy kicsit furán hangzik, but with everything, sometimes we are afraid to speak publicly. ez így van sok mindennel, például félünk tömegek előtt beszélni. Maybe you will be shaking the first time. Lehet, hogy egy picit reszkedtünk az Don't worry elején. about that. Ne aggódjatok. People will remember something else. Az emberek úgyis más fognak észben tartani. But when you speak with all your body. Amikor beszéltek, akkor a teljes testetekkel beszéltek. You know, in our days, people speak about many things when you turn on YouTube. Ha például bekapcsolod, vagy nézed a YouTube-ot, ott az emberek nagyon sok mindenről beszélnek. They are so passionate and convinced with things they want to tell you. És annyira lelkesen beszélnek, annyira meg vannak győződve arról, amiről And beszélnek. when sellers, they try to sell you something. Oh, És yeah, amikor they el are akarnak valamit flying. adni, akkor úgy mindent beleadnak. And you know, when we are speaking about God, we are so És amikor mi Istenről embarrassed. beszélünk, akkor annyira úgy szégyeljük magunkat.
it's something we need to be conscious and just allow this expression to go out. Ez egy olyan dolog, aminek tudatában kell legyünk, és engedjük, hogy ezeket így aktívabban kifejezzük. When we speak, let's be honest with people. Ha őszinték vagyunk, amikor beszélünk az emberekkel, akkor legyünk őszinték velük. We can't pretend somebody we are not. Don't play. Ne játsszuk el, hogy olyanok vagyunk, amilyenek nem. If you still have problems in your Christian life, ha még problémák vagy gondok vannak a keresztény életedben, people don't expect perfect people. Az emberek nem várják el azt, hogy te egy tökéletes ember legyél. But they really admire when somebody is real. Hanem értékelik azt, hogyha valaki valódi. And if you speak, use normal words. És használj egyszerű szavakat. Don't use expressions like come to Jesus. Ne ilyen kifejezéseket használjátok, hogy gyere Jézushoz. Why? Miért? We heard it 1000 times in a church. Ezt már vagyis hogy ezt halljuk sokszor a gyülekezetben. But what doesn't really mean? De ez mit is jelent igazából? Or accept his righteousness. Hogy fogadjátok el az ő igazságát. What? And take robe of his righteousness. És white robe. fel az ő igazságának fehér tiszta ruháját. And in our vocabulary we have so many expressions. És you can put everything inside. Sok ilyen kifejezés van, amit ide be tudnánk tömöríteni. But most of people outside of church, they don't understand it at all. De azok, akik nem járnak gyülekezetbe, azok nem értenek ebből semmit. So try to speak to people like to kids, like to children. És én azt tanácsolnám, hogy beszéltek úgy az emberekkel ezekről, mint ilyen gyereknyelven, tehát ilyen egyszerű szavakat használva. But if you say those words with a passion and convenience. De ezt mondjátok lelkesen és meggyőzően is. They will understand. Meg fogják érteni. Here I have a very short video. Itt van egy rövid videó. It's again Jerusalem. Ez újból Jeruzsálem. 4 months ago. Ez 4 hónappal ezelőtt történt. It was a group of 50 people. 50 az 50 ember that volt. time we met Hungarian trip. És igazából akkor találkoztam magyarokkal is. Somewhere there in Jerusalem. Egy páran ott voltak Jeruzsálemben. We visited another places and meglátogattunk egy pár helyet. It was Siloam. És Siloamhoz érkeztünk, a Siloam tavához. It's closed on Shabbat day. Szombaton ez be van zárva. But I know that one Arab guy, he has his backyard. De ismerek egy arab férfit, akinek a hátsó udvara. And actually there you can go inside to Hezekiah tunnel. És ott be tudsz menni Tunnel. Hezekiah. He was a king of... értem. Ezékiás király. Yeah, Hezekiás. 600 meters curved in a rock. Tehát a sziklába vésve 600 méteren keresztül egy and he has his backyard. És ez ott van az arab férfinek a hátsó udvarában. So we come there with a part of group. És a csoportnak egy részével oda elmentünk. All others, they were so tired because we run like 12 kilometers a day. A többiek nagyon elfáradtak, mert így naponta 12 kilométert úgy szinte végig rohanunk. To see as much as possible. Hogy minél többet lássunk. And that day when we come, és azon a napon, amikor oda mentünk, this man with white robes appear. Ez a férfi ilyen fehér ruhában jelent. He was a real man, not appear like. Nem but úgy megjelent, hanem úgy jött ilyen fehér ruhába öltözve. And he says, please repeat. És ezt mondta, kérlek titeket, hogy ismételjétek. But what? De mit? Just repeat. Csak ismételjétek utána. And he tries to tell us something in Arabic.
És valamit próbált nekünk arabul mondani. So I thought, okay, it's a shahada. Arra gondoltam, oké, ez shahada, Means that you just become a Muslim. hogy ezáltal mi muzulmánokká válunk. We have baptism, you know, they have shahada for the first moments of being Tehát nálunk Muslim. van a keresztség, náluk meg ez a shahada, így ez az a mód, hogy valaki muzulmánná válik. But you know, Adventists are strong. De az adventisták azok kemények. He tried with many ways. Próbálta mindenféleképpen meggyőzni, meggyőzni minket, hogy He said, ismételjük utána. after a while, you know, he understood that he has to say something more than just to please repeat. Megértette, hogy hát valami többet kell mondjon annál, hogy csak ismételjük utána. So he said, no, God created this world. És akkor mondta, hogy tudjátok, Isten megteremtette ezt a világot, And bad things happened. és rossz dolgok történnek, But he prepared something wonderful for us. de valami csodálatosat készített számunkra. Please accept God. Fogadjátok el Istent. So Adventists say, yeah, okay. Oké, az adventisták bologattak, rendben van. Okay, so repeat. És akkor mondjátok utána, Adventist, no. az adventisták, nem. Then it says, okay, I will sing for you. Oké, akkor énekelni fogok nektek. This comes from Quran, Ez a Koránból van, and it says about wonderful God, és ez egy csodálatos Istenről szól, how powerful He is. hogy ő milyen hatalmas, And He starts to sing for us. és elkezdett énekelni nekünk. I don't have hold this recording. I'm still waiting to get it from people. Még nincs meg a teljes felvétel. This is only 1 minute. Várom, hogy a többiek közül valaki elküldje, csak egy perc van meg But belőle. what was very special with this meeting, De ami különleges volt ebből a találkozóból, he was so passionate. hogy annyira lelkes volt. He really believed in this what he tried to tell us, to give us. Ő igazán hitt abban, amit el akart nekünk mondani. And there was smile and love on his face. És mosoly meg szeretet volt az arcán. After all, when we didn't want to repeat, És miután mindent megpróbált, de mi nem akartuk utána ismételni, he had almost tears in his eyes. szinte könycseppek jelentek meg az arcán. I had to hug him, Meg kellett öleljem, to tell him that Allah really loves him. hogy elmondjam, hogy Allah igazán szereti őt, And Isa is Jesus because they believe in Jesus. és Iszá, akit tehát Isa Jézus is úgy proud nevezik, of him, és hogy of Iszá büszke rá, of his ministry. és az ő szolgálatára. So this was really, really wonderful meeting Ez egy különleges találkozó volt, of person who is talking about God with whole his heart. egy olyan személlyel, aki teljes szívével beszél Istenről. It was another big lecture for me. Ez egy nagy tanítás volt nekem. To naprawdę dobra oferta. كلمة واحدة. Only one word. Tylko One word. jedno słowo. مش راح تخسر شيء. You will never lose anything. I nigdy niczego nie stracicie. مش راح تخسر شيء. You will never lose Repeat. Niczego nie stracicie. مستعدين؟ anything. Are you all ready? Czy jesteście? gotowi. كلمة. Only one word. Tylko jedno słowo. مستعدين؟ What you say? أشهد. It was very long. It was like 15 minutes at least. He Nagyon tried hosszú to volt. convince us. Körülbelül 15 perc, próbált minket meggyőzni, It was very positive for me. de számomra nagyon pozitív volt. Okay, what could be the message? Mi lehet az üzenet? Let's talk about sense of life to people. Beszéljünk az élet értelméről az emberekkel. It's one of the most searching expression on Google. Ez az, amit a leginkább keresnek a Google-on. Why we are here. Miért vagyunk itt? So as simply as possible, let's say to people why we are here. Amennyire szimplán vagy egyszerűen tudunk erről beszélni, beszéljünk az embereknek arról, hogy miért is vagyunk itt.
It's very important to tell them that life with God could be full of joy. Nagyon fontos, hogy beszéljünk arról nekik, hogy az Istennel való élet, az tele van örömmel és biztonsággal. Most of people, they think if you are with God, then you can't do this and you can't do that. Sokan arra gondolnak, hogy ha te Isten mellett vagy, akkor nem tudod ezt, meg azt sem tenni. And it's not like that. You De ez can nem így be van. so free with God Istennel igazából szabadok lehetünk, and so healthy és annyira and egészségesek, joyful. és örömteliek. Yeah, let's focus more about Jesus. Összpontosítsunk többet Jézusra. Not about theories. Nem elméleteket, Let's talk about that Jesus we know. hanem beszéljünk arról a Jézusról, akit ismerünk. I really talk to Jesus. Én szoktam Jézussal beszélgetni, I'm speaking about myself. én magamról beszélek. Sometimes I hear his voice back. Valamikor hallom az ő hangját, And this is something very significant for people, that we are not here alone. és ez nagyon fontos az embereknek, hogy azt érezzék, hogy nem egyedül vagyunk itt ezen a földön. He's not a small child Ő nem csak az a kis gyerek, or the crucified man. vagy az a keresztre feszített ember. The small child and crucified man can do nothing for you. Ez a kis gyerek, vagy ez a felfeszített ember semmit nem tud érted tenni. He's living and powerful. Ő egy élő és egy hatalmas, And his character is showing us God's character. és az ő jelleme Isten jellemét mutatja be nekünk. When you see Jesus, you see how God is. Amikor látod Jézust, akkor látod azt, hogy milyen Isten. So speaking about God's character will be very meaningful. És így Isten jelleméről beszélni is, ennek is van értelme. God is not like that to burn people in hell for Isten eternity. nem olyan, hogy el fogja égetni örökkévalóságon keresztül azokat, akik gonoszak. He is much, much better that I can tell you. Igazából sokkal jobb, mint azt én el is tudnám mondani neked. You can say about your life, how's this changed when you started walk with Jesus? Beszélhetsz saját életedről, és azt, ahogy te is elkezdtél járni Jézussal. You don't need to quote 100 Bible verses. Nem fontos, hogy 100 vagy 1000 bibliaverset idézzünk. Even if you don't mention any, it's still okay. Még akár ha egyet sem mondtok el, az is rendben van. It's not Bible study. Mert ez nem egy biblia tanulmány. It's your testimony. Ez a te bizonyságtevésed. Who Jesus is. Ki az Jézus? How he changed your life. Hogy változtatta meg az életedet? Does this has sense your life? Ez az, ami értelmet ad a te életednek. Be gracious to people means even if you see mistakes in their life, Legyetek elfogadók, vagy hálásak az emberekkel, például, hogyha láttok valami hibákat az életükben, you see somebody drunk, látsz valakit, aki ittas, he knows that he can't drink. ő tudja azt, hogy neki nem kéne inni, He knows that it's bad. tudja, hogy az rossz. Try to see in his eyes somebody who walks with Jesus. Próbáljátok, can you repeat this, please? Yeah, try to see in other people somebody how God sees them. Okay. Tehát próbáljátok úgy látni az embereket, ahogy Isten látja őket. Say some nice words to them. Mondjatok egy pár kedves szavat. Encourage, you know, life is tough. Bátorítsátok, az élet nehéz. Try to see something positive in Próbáljátok them. valami pozitívat látni bennük. And don't push. Oh, you need to decide. És ne erőltessétek, hogy döntened kell. It's Holy Spirit work in their heart. A Szentlélek az, aki dolgozik a szívükben. It's not like, oh, if we are tough and hard and if we use good arguments, Ez nem úgy működik, hogyha kemények vagyunk, és hogyha jó érveket használunk, they will be saved. akkor biztos, hogy meg fognak menekülni. No, it's God's work. Nem, ez Isten munkája. We are tools. Mi csak eszközök vagyunk.
if we do it with a passion and if we really believe in that, ha mi lelkesen csináljuk ezt, és igazán hiszünk benne, people will be affected. az embereket, ezt befolyásolni fogja az embereket. So, God bless you. In Szóval, your Jó ministry, Isten áldjon meg a szolgálatotokban, smile. mosolyogjatok. God is smiling towards us. A Jó Isten épp rátok mosolyog most. Even though his life is more tough than our life, Annak ellenére, hogy az ő élete sokkal nehezebb, mint a mi életünk. because we have only pain this around us, Mivel mi, ahogy látjuk, vagyis hogy mi csak magunk körül látjuk a szenvedést, and he feels all the pain of this world. de ő az egész világ szenvedését átérzi. It's amazing for me that he is still waiting Számomra fantasztikus, hogy ő még mindig vár, to come and finish this story. Várja azt, hogy befejezze ezt a történetet, But for sure he has some reasons for that. de biztos, hogy megvan az oka, hogy még nem jött el. It will be nice to make some smile on God's face when we share how he changed our life. Azt hiszem, hogy fantasztikus az, hogy kiválthatunk Isten arcán egy mosolyt azzal, hogy megosztjuk azt, ahogy ő megváltoztatta a mi életünket. God bless you. Jó Isten áldjon meg!